Uh, my name is Martin from a company called Red Lion. Az én nevem Martin, egy Red Lion, Vörös Oroszlán nevű cégtől. I have a long history of two subjects. Nagyon hosszú történelmem van két fő területen. When I was a child, I used to invent little rockets. Amikor gyerek voltam, akkor kis rakétákat építettem. When I was 7, I would make little tinfoil 7 éves rockets. korában. Tinfoil what? Tinfoil rockets Tehát alumíniumfóliából készített rakétákat. with match heads in them, and I light them and Gyufából, és kilőtte őket. singed my father's hair and my eyebrows. És leégette az édesapja és haját és szemöldökét. So the other subject I've always been interested in is spirituality. És a másik nagy terület, ami mindig is érdekes volt számára, az a spiritualitás. So what I did was combine the two of them. És ezt a kettőt kombinálta, a feltalálást és a spiritualitást. But before all that, I had to use my invention to make stained glass, hand-painted stained glass. De még ezelőtt olyan dolgokat talált fel, ami az ólomüveg, a festett ólomüvegnek a technológiát ő dolgozta ki, amit kézzel festettek. I was in the national newspaper in Ireland, Az ír nemzeti újságokban szerepelt, and on national television in Ireland, és az ír nemzeti televízióban is, and the Discovery Channel és a Discovery Channel-en is szerepelt. for hand-painted stained glass. Hát ezzel a kézzel festett ólomüveggel. But the reason why I like stained glass, there's so much invention to manipulate the glass. És azért szerette ezt nagyon, mert nagyon sok mindent fel kellett találnia ahhoz, hogy hogyan lehet manipulálni, dolgozni az üveggel. To make it very beautiful. Hogy minél változatosabb, gyönyörűbb legyen az eredmény. Then I came across a product called Carbon 60. És találkozott egy C60, Carbon 60 nevű termékkel. And from my spiritual experience, I knew that 60 is the number of the sun. És a spiritualitással kapcsolatos tapasztalatai alapján tudta, hogy a 6 és a 0, tehát a 60, az a napnak az energiája. This molecule is like a football with 60 atoms. Ez egy olyan molekula, ami 60 szénatomból áll. And I had, sorry? It's actually here. Oh, okay, all right. And so I made a product, a Carbon 60 olive oil product, and started selling it. Tehát csinált egy olyan terméket, ami olívaolajban feloldott karbon 60, szén 60 termék, és ezt elkezdte értékesíteni. And then I used something called what I call informational energy healing, to enhance the product. És egy olyan eljárást is használt, amit úgy neveznek, hogy információs energia gyógyítás, amit beleültetett a termékekbe. Just to rewind slightly, Kicsit visszatekerünk. the supply of carbon 60 was eliminated or dried up. A C60, elérhető C60 mennyiség a világban az eltűnt, tehát nem lehetett megrendelni. So I was forced to make the carbon 60 myself És muszáj volt saját magának legyártania. and build a reactor, which was, És if you have millions of dollars, if you don't know how to do it, doesn't matter how much money you have. és ehhez építenie kellett egy reaktort, ami egy nagyon nehéz feladat. Igazából nem számít, hogy több milliárd dollárja van az embernek, akkor se lehet megépíteni, hanem a tudás kell hozzá. You won't be able to make it. Tehát, hogyha nincs meg a tudás, akkor nem tudod megépíteni. It has to be done a certain way. And it has to be done a Tehát nagyon certain way. specifikus módon kellett megépíteni, hogy működjön. So I built this reactor and produced holistic carbon 60. És tehát megépítette ezt a reaktort, és ezzel tudott gyártani egy holisztikus C60-at. Normally, carbon 60 would be dissolved in something like toluene, which is very toxic. Mert normál esetben a többi gyártónál ott a C60-at azt egy úgynevezett toluén oldószerben oldják fel az izoláláshoz, ami egyébként mérgező.
Yeah. So we got my Carbon 60 tested by Queen's University in Belfast. És az ő C60-ját, azt pedig bevizsgáltatta a Belfasti Queen's University, Queen's Egyetem laborjában. So we're the only company in the world with university certification. But so do you use toluene? No. Tehát, hogy ő nem használnak ilyen tolóoldószert, és erről van is dokumentációja egy egyetemről. És ez az egyetlen cég a világon, akinek ez megvan. So we don't use toluene, it's a completely natural form of carbon 60. Tehát, hogy nem használnak tolót, hanem teljesen természetes formája a C60-nak. So then I started to enhance the carbon 60 with spiritual energies. És ezután elkezdte felerősíteni, kiegészíteni a C60-at spirituális energiával. Spiritual energies is a little bit like you have a satellite dish which points to space. Tehát ezt úgy kell elképzelni, mint hogyha egy ilyen szatellit rádióvevőnk lenne, amit így az ég felé irányítunk. And it funnels the energy down into television or whatever. És ugye begyűjti az energiákat és összegyűjti. We can do this with universal spiritual energies. We can focus it into a product. Tehát ezt meg tudjuk tenni az ilyen univerzális energiákkal, össze tudjuk gyűjteni és bele tudjuk koncentrálni a termékekbe. So on my website, there is a video of a guy, a young man. Tehát a honlapján van egy videó egy fiatalemberről, who had a rash on his chest for 9 years. Akinek a mellkasán volt egy kiütés, 9 évig ott volt. He tried everything from the drugstore. Mindent kipróbált, a normális gyógyszereket. But a guy called K. Elmer on YouTube. És van egy YouTube csatorna, egy K. Elmer nevű embernek. Sent him 2 bottles of carbon 60. Aki ugye C60-nal foglalkozik, és rendelt kétféle C60 terméket. One bottle was mine. Az egyik az a Martiné volt. And the other bottle was another manufacturer. És a másik az egy másik gyártótól volt. But he decided one day, and it's in the video. És ez benne van a videóban. I should try carbon 60 on my chest. És tehát ez az úriember egyszer úgy gondolta, hogy ad egy esélyt, kipróbálja a C60-at a mellkasán. He tried the other manufacturer's carbon 60 and it did nothing. Kipróbálta a másik gyártó C60-ját és nem történt semmi. He tried our carbon 60 with the information healing in it. És kipróbálta a Martin C60-ját, ugye az információs gyógyító energiával. And in one night it disappeared. És egy éjszaka alatt eltűnt a He was like, kiütés. oh my God, I can't believe it. És nem hitte el, hogy hova tűnt. On the video you can see him, he is in shock. Tehát ezen a videón látszik, hogy sokkolva lett. So then he says, oh, and another thing, yeah, I had corns on my feet. És közben arra is rájött, hogy ilyen sebek vannak a lábán, valami bőrgyógyászati problémák. And I put it on my foot. Let me check. Hold on a second. And you can hear him sitting down on a bed. És akkor ott helyben a videón megnézte, hogy akkor jutott eszébe, hogy a lábára is közben rákente. And holy shit, it's gone. És The corns are gone. És akkor látta, hogy igazából onnan is eltűntek ezek a kis bütykök a lábáról. That was 2018, and since then ez 2018 volt. we moved into. I came up with a much more powerful. I have many products, but this is the most powerful product I have, Contrasine. És azóta még sokféle terméket létrehozott, de a legerősebb, leghatékonyabb termék a Contrasine. So we have a doctor who's now a good friend of mine in Budapest. Van egy orvos, aki most már jó barátja a Martinnak Budapesten. He's a respected doctor for 37 years, medical family doctor. Egy orvos, 37 éve praktizáló családorvos, házi orvos, 37 éve, és hogy hírneve van. Igen.
He's worked in Russia. He's an anesthetist. Oroszországban is dolgozott, és aneszteziológus, igen. He tells me that when there's an operation happening and he's using an anesthetic on a patient, Tehát amikor ugye, altatást végzi, akkor using anesthetic on a patient. tehát amikor ezeket az altatószereket használja a páciensen, If the heart rate increases slightly, he'll increase the dosage of anesthetic. tehát amikor a szívritmus kicsit felmegy, akkor ő kicsit feljebb tudja szabályozni a altatószert, Then you can see the heart rate gently coming back again. és már látja is, hogy visszajön kicsit. And that's how he administered. Tehát valahogy tudja szabályozni, The anesthetic. rájött, hogy hogyan kell szabályozni. But a friend of his, a Roma gypsy, És az ő egyik barátja, egy roma származású Magyarországon, who was actually an extremely wealthy man, egy nagyon gazdag ember igazából, had stage 4 lung cancer. és végstádiumú, 4. stádiumú tüdőrákja volt. It's known in medical circles És ezt az orvosi körökben tudják, és jól ismert, that the lungs is one of the worst. hogy a tüdőrák az egyik legrosszabb, It's very serious. nagyon súlyos. There are two types of cancer: Két rák van tüdőráknál, small cellular carcinoma, a kissejtes karcinoma, which you cannot operate on, amit nem tudnak megműteni, and large cellular carcinoma, és a nagysejtes, which you can operate on. amit ugye meg tudnának műteni. But this was wrapped around the pulmonary artery of his heart. Tehát ez nagysejtes volt, és a pulmonáris artéria köré tekeredett, So they couldn't operate. és emiatt nem tudták megműteni. He had one Pfizer and two Moderna boosters. És kapott egy Pfizer és egy Moderna oltást. They had to give up chemo Abba kellett hagyniuk a kemoterápiát, and had to stop radiation treatment. és a sugárterápiát is abba hagyták. He was barely breathing, Lélegezni alig tudott, and in desperation he came to his friend the doctor, és utolsó reményként meglátogatta a barátját, az orvost, who had been treating his whole family for 30 years. aki már 30 éve praktizált az egész családnak igazából. The doctor gave him some homeopathic remedies, És az orvos adott neki homeopátiás szert, which are good enough, ami jó, elég jó, but not powerful enough to heal stage 4 cancer. de hogy nem elég erős ahhoz, hogy a végstádiumú rákot meg lehessen vele gyógyítani. So he gave the patient a bottle of contracine És adott a páciensnek egy üveg kontracint, and told him to take one drop on day 1, és azt mondta, hogy az első napon egy cseppel kezdjen, 2 drops on day 2, a második napon már 2 cseppet szedjen, and so on, up to és 10 drops stb. Egészen 10 cseppig, on day 10. 10. napon. As we all know, probably in this room, we all probably know what a healing crisis is. Valószínűleg ebben a teremben mindenki tudja, hogy mi a gyógyulási krízis az mit jelent. I'm not So- sure, you should explain. Okay, I'm going to, yeah. Lehet, hogy valaki nem tudja. So, if a heroin addict stops taking drugs, Például, hogyha egy heroin függő abba hagyja, nem szedi tovább a drogot, they have a strong healing reaction, right? akkor utána van azonnal egy elég erős gyógyulási reakciója. It's called cold turkey, Ö, whatever. Azt nem nagyon tudom lefordítani. Tehát ez egy ilyen elvonási tünet. Yeah, igen. You go to the gym, the next day your muscles are sore. Tehát, hogyha elmész az edzőterembe, a következő nap fájnak az izmaid, hogyha So every time you go to heal something, you will notice a healing. It gets suddenly worse. Tehát amikor valamit meg akarsz gyógyítani, akkor előfordul, hogy hirtelen rosszabbul érzed magad, Before it gets better. mielőtt még jobb lenne. It's like putrefaction. They call it putrefaction, És van egy ilyen szakkifejezés, hogy putrefakció, or the dark hour before the dawn. vagy így szimbolikusan Winter, summer. wait a second. Ez egy ilyen szimbolikus, metaforikus, hogy a legsötétebb óra a napkelt előtt van. Yeah. Or the, És tél-nyár ciklusok, igen. yeah. Anyway, so
The doctor told the patient, the guy with cancer, if he experiences a strong healing reaction, Tehát azt mondta az orvos a páciensnek, hogy ha észlel egy ilyen erős gyógyulási krízist, let's say when he's taking 4 drops on day 4, tehát például, hogyha 4. napon 4 cseppet szed, don't increase, akkor ne emelje tovább, but stay on 4 drops a day és akkor maradjon 4 cseppnél. for a week or 2 weeks or 3 weeks or 4 weeks, Hát 1 hétig vagy 2 hétig, vagy ameddig tart. whatever is necessary until the healing crisis is over. Tehát ameddig ez a gyógyulási krízis véget nem ér, egészen addig. And then increase the dosage again, up to És 10, utána tovább lehet emelni a dózist up to 10 drops. 10 cseppig. So he did this. Tehát ezt megcsinálta, After 2 weeks, he was back in work, és 2 héttel később már tudott dolgozni, and after 4 months, it was cancer-free. és 4 hónappal később már nem volt rák a testében. And I arrived. Tamas asked me to see him, and a week before I arrived, Tehát a Tamás meghívta Martint, hogy látogassa meg ezt a pácienst, we got the laboratory reports, és még egy héttel azelőtt, hogy megérkezett volna, megjöttek a labor eredmények, 0 blood abnormalities. és hogy nem volt a vérében semmilyen rendellenesség. 0. Tehát From stage 4 cancer to 0. tehát a végstádiumú rákból idáig eljutott. So he came back and bought another bottle. He said this stuff was effing amazing. És visszajött és vett még egy üveggel, mert azt mondta, hogy rohadt jó volt a termék. So another girl came to him with a autoimmune disease called vasculitis. És egy másik paciens, egy lány megkereste az orvost egy autoimmun betegséggel, a vasculitis-szel. Incurable. Gyógyíthatatlan betegség. Incurable. Completely incurable. The doctors will tell you all we can do is wait for the body to stop attacking itself. Tehát az orvosok csak azt tudják mondani, hogy amit meg tudnak próbálni, hogy megvárják, amíg a test az immunrendszer megtámadja a testet. She's 24. 24 éves. Again, I don't know. She had boosters, Moderna and Pfizer boosters. És volt 3 or 4. 3 vagy 4 Moderna és Pfizer oltást kapott. And so normally a vasculitis patient would live 20 years. Tehát normál esetben egy vasculitis páciens az olyan 10-20 évig elélne. But in the era of the vaccine and COVID, tehát ebben az új korszakban, a Covid vakcinák után, we have to rewrite what we know about how long illnesses last now. teljesen újra kell írnunk a tudásunkat arról, hogy egy betegség milyen lefolyása és meddig tart. So what might have taken 20 years, maybe now 2 or 3 years. Tehát ami 20 évig tarthatott volna, az most valószínűleg 2 vagy 3 évig tartana. Anyway, he gave the girl the same instructions. És ugyanezeket az instrukciókat adta a lánynak. And the healing crisis was brutal. És nagyon-nagyon erős, brutális volt a gyógyulási krízis. Very, very painful. Nagyon fájdalmas volt. But she went quite quickly. She didn't have to go that fast. De hogy elég gyorsan túl volt rajta. I would recommend a slower pace for that particular person. Tehát a Martin egy lassabb tempót ajánlott volna. But regardless, she is healed now. De nem számít, egyébként most már meggyógyult. Again, 0 blood abnormalities. Megint csak nem volt semmilyen rendellenesség a vérben. So we have healed ALS. Van egy ilyen betegség, hogy ALS, az valami We've healed many diseases. Nagyon sok betegséget. Because because the medical establishment concentrates on the physical body. Tehát az orvostudomány az, amire koncentrál, az a fizikai test. But the real damage is in our other body, our spiritual body. De igazából a károk a testben, azok nem a fizikai testben jönnek létre, hanem a spirituális testben. Heal the emotional body.
So energetic body. Yeah, energetic And body, yeah. Heal the energetic body and you heal the physical body. Tehát, hogyha meggyógyítjuk az energetikus testet, akkor azzal meggyógyítjuk a fizikai testet is. We have, there was a scientist called Dr. Emoto a few years ago. Pár éve van egy ilyen tudós, hogy Dr. Emoto, Okay. Masaru Emoto, Yeah. And he would get a drop of water and he would say, I hate you. és To the drop of csinált water. egy ilyen kísérletet, hogy egy kis cseppet And freeze it. rákiabálta, hogy what did she I hate say? you. Például az, hogy utállak, ezt, és utána lefagyasztotta. And then freeze it És, and examine the ice crystals. és And utána it'd be horrible. megvizsgálták a szerkezetét a kristálynak, és hogy nagyon rosszul nézett ki. Yeah. Or, I love you. Vagy He would do pedig that. azt is mondta neki, hogy szeretlek, And it would turn out a beautiful snowflake crystal. és utána pedig egy eléggé csodálatos kristály lett belőle. We are made of 70% water. És mi is 70% vízből vagyunk, Be careful what you think, úgyhogy vigyázzunk, hogy mit gondolunk. but it's okay. Contrasine will do. We can reverse it in our own mind in the same way. One second. I have printed out images of Dr. Okay, Emoto's work. Tehát itt amúgy ki van nyomtatva, ha valaki még nem látta, meg tudjuk mutatni ezeket a kristályokat. So, sorry, go on. What was it? So once something is manifest, prevention is easier than cure. Tehát amikor már valami manifestálódott, az nagyon nehéz. A prevenció, a megelőzés az sokkal könnyebb, mint a gyógyítás. The medical term for a broken heart Van egy orvosi szaknyelvi kifejezés a összetört szívre. Igen. is called cardiomyopathy, A kardiomiopátia, and it's an actual thing. és tehát ez egy tényleg létező dolog. We know stress causes high blood pressure Tudjuk, hogy a stressz az magas vérnyomást okoz, and many other things és nagyon sok mást, because of the energetic body. mert ugye az energetikus testben indul. But once something is manifest, De ha valami már manifestálódott, létrejött, it's extremely tough and utána nagyon nehéz, extremely difficult to get rid of. nagyon nehéz visszafordítani. So if we use our mind to influence the energetic body, it will take us years. Tehát, hogyha pozitívan gondolkozunk, és megpróbáljuk befolyásolni az energetikus It is testünket, akkor évekig tarthat. It is possible, De lehetséges, but the average human being is not powerful enough to demanifest or unmanifest cancer tehát energy. egy átlagos ember az nem képes erre, hogy visszafordítsa a manifestálódott betegséget, akár rákot. So instead what we have is the contrasine, the product. Tehát, hogy erre ott van a kontracén, a termék. Maybe we should mention there's also children. Children, yeah, contrasine, you have to be careful with, children can take contrasine. Tehát amúgy gyermekek is szedhetik a kontracént, kicsit óvatosabban. The ingredients are very natural, all natural. Természetes alapanyagokból van, But with children, I would say maybe begin with 1 drop a week. de hogy kisgyerekeknél az lenne az ajánlat, hogy mondjuk hetente egy cseppel kellene kezdeni. Not a dropper, I mean one single Tehát, drop. hogy nem egy egész pipettával, hanem egy darab csepp, konkrétan egy darab And csepp. if you feel comfortable, look, study the child. Is the child okay? És hát nyilván figyelni kell a gyerekre, hogy milyen. But then maybe 1 drop every 3 days. És utána lehet, hogy mondjuk pár naponta egy cseppel. And so on, maybe then 1 drop a day if the person feels they look okay, yeah, okay. És akkor akár már naponta egy cseppel, hogyha semmi nincsen. So the other thing that happens when you take contrasine, Egy másik dolog, ami történik, hogyha szedjük a kontracint, a person will notice multiple things happening at once. észre fogja venni az ember, hogy egyszerre több dolog történik a testében, Issues that they didn't know they had. amikről igazából nem is tudtak, hogy létezik ilyen problémájuk. They panic Tehát mondjuk pánikolnak, and they go to the doctors, and the doctors panic. tehát ugye akkor megijednek, elmennek az orvoshoz, az orvosok is megijednek, But it's just a healing crisis of multiple things all at once. és igazából ilyenkor beindul egy gyógyulási krízis több dologra egyszerre. So it's important for people to be prepared that they aren't dying,
Tehát az embereknek fontos, hogy készüljenek fel erre, hogy nincs semmi probléma, nem haldokolnak. They're actually healing. Tehát ez igazából a gyógyulás jele. It happened to one of my employees. Az egyik alkalmazottjával is előfordult ez, And she went and got an MRI test. és elment egy MRI vizsgálatra. And I said, why did you do that for? És Martin megkérdezte ezt meg, minek csináltad. I know exactly what that is. Martin tudta pontosan, hogy mi a baj. It's contracine. A kontracintól volt. You'll be fine in 2 or 3 weeks. És mondta neki, hogy 2-3 hét múlva teljesen jól lesz. And she was. She's És tényleg jól lett. much better today. Most már sokkal jobban van. Okay? Thank you very much. Tehát, So, have you any questions? tehát most így lehet kérdezni. Yes? My sister, rábízom, jó? Inkább a testvérem és a férje ugye 2 Pfizer kaptak, és azóta gyakorlatilag minden fáj. Tehát térdük, válluk, minden ízület. Tehát ez csak a soromnak ilyen gülök szoktak lenni a mellhasában, hónaljában. Ezek el szoktak múlni néhány hét múlva, és ugye kérdezik, hogy tata jó lesz neki. Mi lesz? A kontraszín. So her sister and also her husband took 2 Pfizer shots. Lot of pain in their bodies. So her brother-in-law, he has lumps in his chest, but sometimes they come back, sometimes they disappear. I think that summarizes it. And the question is, would you recommend contracine? 100%, of course, yeah. Igen. Yeah, absolutely. De ha még más részleteket is akarsz. Ha izgulnak, hogy meg ugye rengeteg gyógyszert szednek, vérnyomás, cukor, ami, és izgulnak, hogy esetleg a kontraszín ütheti ezeket a gyógyszereket. Ez nagyon jó kérdés, ez fontos. That's a very good question actually. So they take other medication already. So, and of course they want to be careful about the medication. I would recommend always try to, if you take, let's say, medication at 9 p.m. Tehát ez fontos, hogy például, hogyha valaki gyógyszert szed, and 9 a.m. mondjuk reggel 9-kor, meg este 9-kor. morning and evening. Tehát, hogy reggel is, meg este is kell gyógyszert You take szedni. contracine at 4 p.m. Akkor mondjuk a reggel 9 és este 9 között a délután 3-4 óra az a kontracinhoz az a legjobb. But always take it. De minden nap szedjék. Igen. You know, keep taking it even, you know. The other thing I would say is that we've upgraded the instructions on contracine and cancer. És közben most már frissítette az instrukciókat a rákgyógyításra a Martin nemrég. So we use something called Panacea's tincture, which is feminine in nature. Igen, mert van egy másik termék, amit úgy hívnak, hogy Panacea tinktúra, és tehát egy kontracinnal ezt lehet. To counteract the fire of cancer. I think you should go into what fire means. Well, just say that because Right, so, tehát ugye it's fiery a disease. kontracin, ugye a ráknak egy ilyen tüzes energiája, tüzes archetípusú energiája van, és azt ellensúlyozni ez a Panacea tinktúra ezt jól tudja csinálni. I'm talking a lot about cancer today, Úgyhogy sokat beszél a rákról, but we have yet to find something that we cannot cure. de igazából egyelőre nem nagyon talált olyan betegséget, amit nem sikerült meggyógyítani. I think genetic diseases, Ja, a genetikus örökletes betegségeket, it will help, azt lehet, hogy nem tudja meggyógyítani, de segít benne. but it won't cure them. Tehát, hogy nem teljesen tudja Okay. meggyógyítani. It obviously won't replace organs either. Nem fog újra növeszteni hiányzó szerveket. So if something has been eaten away, Tehát, hogyha egy teljesen szétrongálódott egy szerv, vagy hiányzik, akkor we can't grow it back. azt nem lehet visszanöveszteni. Okay. Yeah. Any other questions? Yes. Bocsánat. Nekem az a kérdésem, hogy ugye beszélgettünk a rák, vagy az Úri mondta a rákot, egy rák, egyfélé, de ha többféle van, mármint úgy, hogy teljes rákfél, Many different kinds of cancer. és azt ebben lehet gyógyítani?
Ez teljes áttét volt a végstádium után. De csak a izéről beszélt, a tüdőről. És nekem az édesanyám most van meg, ő neki a agyába volt, a tüdejébe, a május, és utána teljesen. Az agyból indult? Azt mondták, hogy elsőlegesen a tüdőből, Onnan szokott áttételesen. és később vették észre az agyával is, utána már teljesen áttét volt. És hogyha ezt idejében Hát ez tudjuk. ugyanaz a végstádium, és akkor jól van, él mindig, vagy nincs, meghalt. Most halt meg, nem, úgyhogy. De a kérdés az erre vonatkozik. Igen, és a több faj, igen, később találkoztunk mindenki, szóval ez csak az volt a kérdés, hogy én 4 évig voltam fent, úgyhogy most jöttem le vissza Hortobágyra, ápoltam édesanyjának. Szóval az, hogy többféle rák egyszerre van akkor. Hát ez az áttét, igen. So her mother had, I think it's unclear which kind of cancer, but it manifested in her brain too, everywhere in her many different places in her body. Metastasized, yeah. It's the same situation. Okay, so there are many types of bread, Sokféle kenyér van, but it's all wheat de igazából búzából at készül. the end of the day. Ugyanaz. So cancer is fiery in nature. Tehát a ráknak az természetes energiája az egy It ilyen expands tüzes, tehát hogy így terjeszkedik, igen, and it destroys. és pusztít. So all cancer, it doesn't really matter which cancer you have Nem igazán or számít, hogy a person has. milyen típusú. Its nature is fiery. Tehát egy ilyen tüzes energiája van. And we use the water energetic component to put the fire out. Tehát ennek az ellensúlyozására ezt az ilyen vizes energiájú eljárást használjuk, hogy kioltsuk a tüzet. We're working with a lady at the moment who has breast cancer and is very serious. Most például van egy beteg, akinek mellrákja van, nagyon súlyos. It is also She has black lumps all over her chest, 5 or 6 black lumps. van 5 vagy 6 fekete ilyen tumor a mellkasán. My friend Tamas said, you can't heal her. A orvos barátja itt Magyarországon, a Tamás azt mondta, hogy ezt nem fogja tudni meggyógyítani. Because I told him she's taking oxycodone. Mert van egy ilyen szer, amit az orvosok szoktak adni már egy a vége felé, azt úgy hívják, hogy oxycodon. He says, oh no, you can't heal her. No way. Erre azt mondta Tamás, hogy azt nem lehet meggyógyítani, már ez annyira előre haladott. Not even God can heal her now. Tehát, hogy még Isten sem fogja tudni meggyógyítani. Weeks is all she has. Hogy pár hét van vissza neki. That was 7 weeks ago. Ez 7 héttel ezelőtt volt. And she has only one black lump now, És most már csak egy ilyen fekete tumor van. and her lymph nodes are clear. És a nyirok csomói kitisztultak. I may not be able to save her, Még nem biztos, hogy meg fogja tudni menteni, but with help from the Father, de hogy az Isten segítségével she'll be healed. meg lehet gyógyítani, azt gondolja. Any other questions? Más kérdés? Yeah, no. Egy olyan, azt összeraktam itt most előtt, hogy igazából nézzük, nagyon sok negatív elváltozásra képes megoldást találni maga a kontracin. És abban az esetben mi történik, hogyha azt mondjuk, hogy a szervezetünknek természetesen vitaminok, ásványokban sok minden pozitív dologra is szüksége van. Befolyásolhat-e olyan jellegű dolgokat, mondjuk, hogy magával viszi még a C-vitamint és a kálciumot, a magnéziumot. Az egészséges életmódot nem helyettesíti, ez nagyon beteg embereknek van. Az a kérdésem, hogy létezhet-e mondjuk, hogy valakinek a C-vitaminját elviheti, igaz, hogy majd utána vissza fogjuk foglalni. Van-e ilyen ismeret vagy tapasztalat? Hogy mondjuk, ha nem szed C-vitamint, addig Szedi. Szedi. Kiürül a szemed. Magyarul így van, tehát kiüríthet-e pozitív dolgot. Ja, értem. Igen. Jó. Mint hogy a gyógyszerek hatását is csökkentheti, létezhetik olyan, hogy valóban mondjuk lecsökkenti valami magnézium tartalmát a szervezet. Tehát, hogy bármilyen más kölcsönhatásokat, vitaminokkal. Kell ezt számítani más kölcsönhatások, hogy valamit éppen másképpen befolyásolni dolgok, azért erről van egy tapasztalat. So that's a good question. So you mentioned effect counteracting medication, so that it should be avoided taking it at the same time. What about like supplements like vitamin C or magnesium that you would normally take? Would it interfere? Not really, no. No.
Nem. It's energetic healing. Tehát ez energetikus gyógyítás. It's not really physical. That's the Tehát, hogy difference. nem fizikai. Okay, but well, let's say, can it happen that maybe it clears out some supplements, and like it's also a detoxifier because of C60? So No, it can't clear out. No. No. Carbon 60 really is an it's an antioxidant. antioxidant. It clears mostly free radicals. Tehát ugye a kontracinban benne van a C60 is, az egyik komponense, és egy C60 az alapvetően egy antioxidáns, ami a szabad gyököket It eltünteti. can't grab on to long chain molecules. És az ilyen hosszú molekulákat azt nem tudja bekevelezni. Yes? Az lenne a kérdésem, most jutott eszembe, hogy a tesóm meg a férje, ők ilyen eléggé stupid gondolkodás, bocsánat, nem a szó rossz értelmében. Tehát azt, ha azt mondom, hogy holisztikus, meg spirituális, akkor nem biztos, hogy azt mondja rá. Tehát, hogy ezeknél az embereknél hatásos-e? Hát Martin nem titkos semmit, és ő mindent elmond, de igen, nem tudom, ez jó kérdés. So her sibling and so her sister and her husband, they're not really receptive to this kind of holistic spiritual modalities. So, is it even possible to heal them? De a kérdés arra irányul, hogy működik a testükben, vagy hogy hát nem kell a szájukba rágni, hogy yeah. So the question is, what happens if you give it to someone, you don't explain that, it's how it works, but you just give it to someone, this is the remedy, but they don't believe in it. Doesn't matter. Tehát nem számít, ha nem Doesn't hisznek need your benne. belief. No. But maybe it like, even if they particularly have disbelief in the product, would it matter? No, it's too powerful for your little puny disbelief Nem, to tehát affect it. annál sokkal erősebb, hogy akár a placebo hatás lehet, hogy kicsit de elhanyagolható lenne. Like, Yeah. for instance, the cancer patients, Tehát például a rákbetegnél, you know, their outlook on their disease, and the vasculitis girl, tehát például annál a rákbetegnél az életkitének a kilátásai teljesen reménytelen volt, meg a vaszkulitises lánynál. of course they didn't expect healing. Nem várták igazából, hogy meg fognak gyógyulni. Why should they? De senki nem mondta nekik, hogy meg Some fognak crazy man from Ireland. Ide jött egy idióta Írországból, és azt mondta, hogy meg fognak You know, gyógyulni. it has to be very depressing for them. Tehát nagyon depresszív volt ez nekik. Very depressing. They're going to die. Nagyon negatívan gondolkodtak. Doesn't matter. It'll heal Ez it. nem számított, ennél sokkal Makes no, erősebb. makes no difference. Okay. Igen. Hát az a kérdésem, hogy szerintem nagyon sok embernek segítség lehet az, ha tudjuk, hogy mi a hatásmechanizmusa, és maga az előállítása ennek a kontracinnek milyen információból történik. Tehát mi az a forrás, mert van egy forrás, amivel ezt a fajta rezgést előállítottuk. Nyilván elég komplexnek kell valaminek lenni, hogy ennyi mindent legyen. Tehát mi ez az információ forrás, és mi a hatásmechanizmus. De lesz még több kérdésem. Ez jó, aha. So, he's a professional though, you know. Szakember vagy. So he wants to know about the mechanism of action. It seems a bit far-fetched that it can heal this many diseases, and he wants to know what specific frequencies. First of all, I'll just address that one. It seems far-fetched that it can heal this many diseases. You mean the ones that we've just healed? Lépésekbe haladjunk, tehát hogy először azt szeretném megválaszolni. But we've healed them. Információ forrása, amivel ez előállítódik. Maga ez. Yes. Okay. First question: what is the source of the information? Okay. Where does it come Yes. from? Okay, so let's say this universal energy is just energy. There's no polarity. Tehát most tegyük fel, hogy ez az univerzális energia, amit használunk, annak igazából nincsen semmilyen kvalitása, ez csak sima nyers energia, nincsen polaritása semmilyen. It's neither positive or negative. Nem negatív, nem pozitív. Male or female. Tehát nem maszkulin, nem feminin, semmi. But a plant has a frequency. De mondjuk egy növény, annak már van egy frekvenciája. It has a nature. Annak van egy természete. So you'll find plants like tribulus
Tehát például van egy olyan növény, hogy tribulus, It's a very spiky, egy ilyen nagyon tüskés kinézetű növény, and it's extremely masculine. és egy ilyen nagyon maszkulin energiája van. Yeah. So there's the information, Tehát itt például innen jön egy információ. and then the energy. So now the energy is És- polarized. És ugye hozzárakja az energiát, és ez egy nagyon polarizált energia lesz. So, and we have female cannabis És a másik oldalon egy ilyen feminin energia, ami például a cannabisból has jön, female, az egy feminin energiájú but növény. it's got the air principle with it as well, which helps it penetrate deeply. De azon kívül, hogy ilyen feminin energiája van, egy ilyen levegő archetípusú energia is benne van, egy levegő principium is benne van. So And what does it do? penetrates deeply. És emiatt azt tudja csinálni, hogy nagyon be tud hatolni a testbe, vagy tehát A bit ilyen, like ilyen behatoló, mélyre a ható bit energia. like using steam on an iron. Tehát például, amikor a vasalóba is ugye gőzt használunk, nem vizet, We hanem don't change the fire or the heat, tehát nem kell megváltoztatni a tüzet benne, vagy a hőfokot, but we use the air principle, steam as a gas, tehát hozzápárosítjuk ezt a levegő principumot és a gőz, mint gáz formájában, to carry the informational energy, the informed energy, I suppose, tehát, hogy igazából itt az történik, hogy egy ilyen informált energiát Or- küldünk, or the imprinted energy, vagy egy ilyen beleágyazott energiát, or frequency, tehát az energiába beleágyazott frekvenciát, to counteract the nature hogy visszafordítsuk of the problem. Szóval ez a vízgőz közvetíti azt az energiát. Ez csak egy hasonlat igazából. Különböző növényeknek a energia frekvenciája van levélve, beletérve a magával készít. Igen, szerintem jó is lenne megkérdezni, hogy pontosan mi van benne, mert arról még nem beszélt. Az is van. So I think they are interested in what exactly is in there, the ingredients, and then Carbon 60, tehát ugye van C60, if you look at the safety data sheet for carbon 60, we are 18% carbon. és ez nem kell azon aggódni, ez elég biztonságos dolog, ugye szén, tehát mi is az anyagunk 18%-a szén. When you burn toast, that's carbon. Amikor mondjuk elégettünk egy pirítóst, az is szén, ugye. So it's very benign. We also Ez use ártalmatlan. a form of quinine És van egy ilyen anyag, hogy quinin, called chloroquine, annak egy formája, úgy hívják, hogy chloroquin, and red calcium, which is chlorokin, és vörös kálcium, which is calcium ami hát ugye kálcium, meg from seaweed. algából, vagy valami moszatból kinyert. And Akkor bocsánat. and olive oil. Sometimes it's difficult to translate, so red calcium és olívaolaj, ami még van benne. Hát igazából a nagy része olívaolaj. Igenis, ezeknek az anyagoknak az információja van kinyerve, úgy, mint a homeopátiának az alapelvén. So these substances, do you get the frequencies of these substances just like in homeopathy? Very similar. Very similar. It's like adding a drop of color to a glass of water. Hát hasonló, olyan, mint mondjuk mint csepp festéket hozzáadunk egy pohár vízhez. És potenciáljuk? Shake it up. Yeah. You don't do that, I think. So in homeopathy, when they shake it up, that's called potentiation. Okay. That's what disperses the energy inside the water. Okay, and I'd recommend implanting, when you do that, when you add the two together, use a wish intention on it for whatever you want. Well, I think the question is, do you do that? Uh, Szóval azt mondja, hogy ha ezt csinálod, akkor nagyon jó, hogyha még hozzáteszed a szándékodat is, hogy ez felerősíti. Yeah, But it will add to it. Do you do this potentiation and dilution just like in homeopathy?
Similar, something similar. A libaszkerek készítő személy is ezt energetizálja? Valami hasonló, szerintem teljesen speciális, biztos van benne valami hasonló dolog. Szóval az a kérdés, hogy az elkészítő személy is ezt hozzátesz-e valamit. Aha. Igen. Ő energiája is benne van. Nem tudom. So the question is, whoever prepares it with all kinds of equipment, do you put some of your intention, or like is it needed that you participate with your consciousness and then you implant that into the... It's not necessary, Nem szükséges igazából, but helpful. de segít. Very helpful. Nagyon segít. But it's also helpful. The word laboratory Tehát segít, hogy tehát most azt mondja, hogy egy laboratórium szó, comes from labor, ami annak az work. etimológiája úgy áll össze, hogy van a labor. and oratory. A labor azt jelenti, hogy munka. Labor, oratorium. Laboratory, yeah. Tehát van a labor és az oratórium, és akkor az a munka és az oratórium, az pedig ilyen imádkozó hely, vagy A valami. place where one works and prays. Ami azt jelenti, hogy ez egy olyan hely, ahol valaki dolgozik és még imádkozik is. So Igen. ora et labora. Tehát van egy ilyen latin szólás, hogy ora et labora. What does it mean? Work and pray. És ez azt jelenti, hogy dolgozz és imádkozz. Any other questions? Jó, hát ez volt az első kérdésem. That was the first question. A másik része a kérdésnek, a hatásmechanizmus az hasonló, mint a homeopátia, vagy attól eltér a hatásmechanizmusra a sejtekben? Jó. So the question is still about the mechanism of action. Is it similar as in homeopathy, or is it different when you look at what happens to a cell and how does it affect your product versus homeopathic remedies? It's a tough question. What exactly that means? I don't know much about homeopathy. Igazából nem sokat tud a homeopátiáról, hogy ez pontosan... I know that it's sympathetic. That's what it is. It's a kind of sympathetic, where there's sympathetic connections, symbiotic or sympathetic connections. Like based on similarity? Sympathetic Tehát, hogy connections. van egy ilyen szimpatetikus a homeopátiában, hogy erről tud, hogy valami szimpatetikus kapcsolat. This isn't like this, no. De hogy itt nem erről van szó. Szerintem amúgy teljesen új dolgokat hoz, de egy Akkor mi a hatásmechanizmus? Tehát a rezgés hogyan hat? Right, so yeah. So he wants to understand what the mechanism of action is and how these frequencies and vibrations get. I think it's not one frequency, right? It's a set. Or like how does it affect the? Mi a különbség, hogyha ezeket a termékeket fizikálisan elfogyasztanánk, amikből készül, meg hogy levesszük a rezgését, tehát hogy lehet, hogy ekkora a különbség a hatása között? So yeah, he wants to understand what the difference is when, well, in homeopathy, all you have is water. It's 100% water. Only the frequencies. Here you have the actual ingredients inside the product, and plus the frequencies. So what the difference is? Just the frequency in homeopathy, and everything else holistically in your products. Well, I would ask him, where is the energy in homeopathy? A homeopátiában ott hol van az energia? Most nem menjünk bele a homeopátiába. Kérdésem az volt, hogyha ezek az anyagok, aminek a rezgését levesszük, tehát a koral, kálcium, a tribulus, Igazából szerintem nem levesszük, hanem csak benne van. Időzőjelben levesszük, tehát annak az információját használjuk. Hát ha önmagában ezeket az anyagokat használjuk, mert ez mindennapi gyógyításban vagy kezelésekben használatos, azoknak nincs ekkora hatása. Igen. Hogy lesz abból a növényből, ami elviekben ezt az információt is tartalmazná, egy olyan informális hatás, ami működik. Ja, értem. Okay. Ja, világos a kérdés. So it's not important to deal with homeopathy, but let's concentrate on the product. So you have these raw ingredients, fat calcium, chloroquine, C60,
If you look at what they do, they can't do very much. They certainly wouldn't be able to cure this, heal this many diseases. Think of it like this, just before you go on. Okay, so the homeopathy, it's similar to homeopathy in the fact that we have the information from the plant. Tehát annyi a hasonlóság a homeopátiával, hogy ugye a növényben lévő információ. Except we add petrol to it. Tehát hogy mondjuk fogjuk azt az információt és hozzáadunk üzemanyagot. So it's homeopathy on steroids. Tehát hogy például igazából ez, mint hogyha szteroidoznánk, felturboznánk a homeopátiát. So anyway, yeah. Igen, csak erre a mechanizmusra vagyok kíváncsi, hogy mi ez, hogy fel. Hogy mi a recept, aha. Hogy turbozzuk fel? Hát van egy növény, annak van egy információja, amit ha elviekben mi elfogyasztunk, akkor is kellene működni. Hát hogy van az, hogy ezek az anyagok nem működnek ilyen szinten, és nem működnek így dolgokat, viszont itt informálisan viszont igen. Ezt ő találta ki egyébként, rákérdezek, ez ő saját találmánya. So yeah, he actually wants to know what the process is, how you treat the products, what you actually do to achieve this, to get the fuel. It's a secret. It's titok. Because it's dangerous. Ja, No, tell him it's dangerous, please. Ja, azért nem dangerous. akarja elmondani, mert veszélyes, hogyha kiadja ezt az információt. Why is it dangerous? Imagine you could easily kill somebody, there would be no trace. Ja, tehát azt mondja, hogy igazából ezzel a technológiával simán meg lehetne csinálni, hogy valakit úgy megölni, hogy egyébként semmi nyoma ne legyen. You could destroy your sexuality by mistake. Például azt is meg lehetne, véletlenül van olyan, hogy valaki a szexualitását teljesen eltüntette, hibázott. There are terrible things that it can be used Tehát, for. voltak olyan szakemberek, akik nagy hibákat elkövettek, és nem lehet visszafordítani, vagy hát, so it's irreversible? No, it can be reversed. Yeah, But vissza lehet fordítani, csak de mondjuk a halált nem lehet. not too easy. Nem. Ez a része titok. Béla, kisegítelek. Nézzél utána a spagiriának. A spagirika benne A van. Celsius spagiria. Igen, ez ilyen, kicsit ez ilyen alkimikus dolog, tényleg a Paracelsus is egy alkimista volt, és ő fejlesztette ki a spagirikát. Égetünk, kivonunk növényekből, aztán egyesítünk, és több ezerszeresét nyerjük a tudással, mint a eredetileg volt egy ember. Yeah. Tehát az egyik stádium, az egyik fázisa az a spagiria, az teljesen, és még hozzá ő kitalált még dolgokat hozzá. Jó. Kemoterápia mellett lehetne használni. Szóval valaki aktívan kemoterápia. Yeah, so somebody who's going through actively chemotherapy, can you still take the product? Yes, of course. Igen. Just keep it. You try to take it as far away from chemotherapy Tehát akkor optimális, ha időben minél távolabb alkalmazzuk a kettőt. as possible. Van-e valamilyen szabály például mentoltartalmúak, hogy telekerülni, vagy van-e valamilyen szabály a használatánál, mire kell odafigyelni, hogy mit nem lehet fogyasztani, például mentoltartalmú, vagy... Ja, hogy mondjuk milyen ételeket, vagy milyen életmód tanácsokat. Például, ha valaki homeopátiát használ, akkor mentoltartalmú fogadémet nem használhat. Tehát van-e valamilyen használati mutatók? So one example in homeopathy, if they take homeopathic remedies, they shouldn't use like products that contain mint. That's one rule. So he wants to know if there's any rule like this, or if there's any advice on what you should, like for example, if you're taking it for cancer, what you should do, what you should avoid. Does he understand why you shouldn't use with mint? Aha. Az a kérdés gyorsan most, hogy egyébként ez miért van a homeopátiában? Ezt így te tudod, hogy ezt miért nem szabad? I would guess. Csak tippelni tud. Így. Ők azt a homeopátiában az van, mert ez egy túl erős vezérésre van a homeopátia. Yeah, so apparently it has a very strong frequency and maybe it will interfere with the homeopathy. I would guess that mint is airy. Ja, tehát hogy a mentának egyébként egy ilyen levegő principum, vagy egy levegős frekvenciája van. And the homeopathy hits the
air principle of the mint. Tehát amíg a homeopátiás termék az találkozik a levegős And transmutes it energiával, into something akkor different. azt transmutálja valami mássá, és akkor már nem fog működni. And so does it happen with your products? No. Don't it- care if you take Nem, mint. itt nem történik ilyen. My products are much more powerful than the mint. I think maybe you should talk about what to avoid when you have cancer. Like when you, Oh yeah, okay. For instance, well, we're talking about a lot about cancer, but it's really about the Oh. vaccine. But anything. yeah, but like for example, one should not eat tomatoes if you have cancer. Tehát, hogy most mondjuk olyan tanácsokat Like, tud adni, hogy például a paradicsomot az érdemes kerülni, hogyha mondjuk Or rákod van, Or oranges. vagy narancsot, Yeah, any fiery food, curry. tehát az ilyen tüzes curry például, ilyen tüzes Coffee. ételeket. Ja, a kávét is érdemes kerülni. Yeah, avoid all those products. Sugar. Yeah. I think. Sugar. Parkinson's disease. One még should a not Parkinson is hasonló, az is egy ilyen. use tomatoes, fiery foods, curry. Hát a melegítő hatásúik vele. Igen. So those foods that make you more fiery. Yeah, avoid them. Igen. And you know, a person with arthritis, De mondjuk például az arthritis az hogy is van magyarul? which is a female. Izületi gyulladás? So rheumatoid arthritis. Yes, they should eat tomatoes, fiery foods, curry, spice. Na, az például pont, hogy jó, hogyha az ember paradicsomot, curryt, narancsot eszik, mert az meg az ellentétes oldala. Migraine is masculine. A person should avoid A migrénnél ott is ilyen tüzes, maszkulin energiájú, fiery foods. tehát ott is kerülni kell a tüzes ételek. It's extremely interesting that migraine sufferers want to be in the dark. Érdekes, hogy akinek migrénje van, az valahogy mindig a sötétbe szeret lenni. Cold shower. Hideg zuhanyt szeret. All the feminine side to counteract Tehát ezeket a feminin energiájú dolgokat szokta preferálni. the fiery migraine. Mert ugye a migrén is egy ilyen tüzes dolog. Another question? Meddig kell megszedni ezeket? So for how long? Például mondjuk a Covid hatásainak a Right, so let's say you want to take it to counteract COVID vaccine side effects, vaccine injuries. How long do you have to take it? I think one bottle should heal basically everything. About 30 ml bottle. Yeah. Tehát, hogy mondjuk egy 30 ml-es üveg az elég kell, hogy legyen. In my opinion, about 2 weeks. Az a véleménye, hogy úgy 2 hét után érezhető. Utána szinten tartó oldók is van. Jó kérdés. So what happens that let's say you finish one bottle and then you want to prevent any other thing coming in, like to just keep at that level? Well, when everything is healed, tehát miután amúgy minden meggyógyult a testben, what happens next? azután akkor mi történik, hogyha még továbbra is szeded? Is the body starts reversing in age. Akkor egy kicsit már elkezdi a károsodást, Because az öregedésből adódó károsodást, tehát konkrétan fiatalítja a testedet egy kicsit. Because age is the same, it's simply damage. Tehát amúgy az életkorból adódó dolog, az egyszerűen felhalmozódott károsodás a testben. És milyennek a mennyiség, a szinten tartó mennyiség? So what would be the dosage to keep that level afterwards? Oh, 2 or 3 drops a day. Ja, ugye 2-3 csepp, akár egy napi 2-3 csepp. Egy I szinten would tartásra. recommend taking. There's always 3 components to these spiritual products. Tehát ezeknél a spirituális termékeknél mindig 3 komponens van. There's a mental component, Van egy mentális, vagy spirituális, emotional, van egy ilyen érzelmi, and physical. és van a fizikai. So if you take too much, Tehát, hogyha túl sokat szedsz, you'll go through putrefaction of the emotions. akkor az érzelmeknek a putrefakciója történik, And you may be hiding under the duvet for a few weeks. és akkor lehet, hogy olyan érzésed lesz, hogy pár hétig a takaró alá bebújsz, és Okay? nem So akarsz it heals the kimozdulni. emotions too and the body. Tehát, hogy igazából pszichológiailag is az érzelmeket is befolyásolja. All the time that you're taking contracine, you're healing your emotions. Tehát, hogy igazából amíg szeded a kontracint, akkor az érzelmeiddel is dolgozik közben. To bring back, through more joy, raising kundalini. So, Eventually. tehát, hogy
hogy igazából valami kundalinit is, Életerő. aha, azt nem tudom, Because és hogy it's azt is clearing csinálja. all the chakras. Ja, hogy clearing a all the chakras csakrákat out. is tisztítja. Aha. Yeah. Any other questions? Yeah, János? Azt mondja, az információ gyógyításnak a mondata elhangzott így, hogy alapvetően ez erről szól. Azt kezelhetjük úgy, hogy megfoghatjuk úgy, hogy az emberi szervezet egy olyan csodálatos dolog, ami elvileg, mikor megszületünk, azonnal mindent tud. Az ősejteken keresztül minden információ egyhalmazban, és annak egészségesen kell fejlődni. Csak úgy, az emberi társadalom, ez a civilizált világ elszennyez bennünket a táplálkozásunkkal, a levegővel, a vízzel, mindennel. Tehát magyarul azt a szűzbázist mi eltakarjuk. Tehát ezt kell róla ahhoz levenni, hogy ismét tudjon önmaga lenni, és ezért nevezhetjük, megtanítjuk saját magát újraélni a szervezetnek, az őssejteken keresztül foghatjuk fel ezt. Hogy az őssejtek is benne vannak? Elvileg, hát az ősejt az mindent tud. Tehát abban mindent lehet elvileg, hogy újra egy embert lehet teremteni egy ősejtből. So, Ez mint ezek kis csírra. Right, so when we are born, our body has all the knowledge of how to grow and like how to maintain a healthy body and being healthy, and then be bombarded with toxins and all kinds of stress and all kinds of effects. And so when you say information healing, what happens exactly? Where like because the body already knows, so. When I'm not giving information to the body, Tehát, hogy amúgy nem a testnek ad információt, I'm giving information to the energy. tehát, hogy az energiának adja az információt. So Ezt a I'm, you know, ezt nem értem pontosan, de mindjárt. Értem, mit akar mondani. Tehát magyarul érzem, hogy mi lenne a magyarázat, nem. Még nem kérdeztem meg az őssejteket, mindjárt. Most egyelőre, hogyha az energiabázist mondja, az is jó. Tehát az energiának mondja meg, hogy milyen irányba kell neki. Hogyan tanítja meg a testet, hogy visszaállít? Tehát ki az, aki fogja a jeleket? So how do you instruct the body? so the information? body is miraculous, okay? Tehát, hogy amúgy van egy csodálatos tulajdonsága a testünknek, It recognizes the energy hogy igazából felismeri az energiát. and it moves it around to where it needs to be És hogy el tudja jutatni oda, ahol lennie kell. because the body knows what it is. Mert tudja a test magáról, hogy It just doesn't have enough energy itself. csak nincsen elég energiája, hogy ezt meg tudja So, tenni. for instance, Tehát például, I had a guy who had a genetic heart condition. volt egy olyan paciens, akinek egy genetikus, örökletes szív- és érrendszeri betegsége volt. He had many operations on his heart. Elég sokat operálták a szívét, But his wife gave him one of my products because he had a bad knee. és igazából volt közben valami térdsérülése is, So he és a applied it to his knee. felesége odaadta neki a terméket, és got chest pains. kipróbálta, hogy rákente a térdére, tehát csak a térdére, és közben előjött neki a szívfájdalom. The body moves it to the most serious, Tehát közben a test az elvette onnan az energiát, The most és tudta, hogy ott van rá szükség. the És most serious illness first. tehát, hogy igazából mindig a legsúlyosabb részhez, annak a részhez, amelyiknek a legjobban szüksége van rá, oda viszi. The body is extremely intelligent. Tehát, hogy amúgy nagyon intelligens a testünk. So his son had the same genetic condition, Ja, és ennek az embernek a fia, az nyilván ugyanúgy megkapta ezt az örökletes betegséget. but no surgery had never been operated Őnála on. nem volt még semmilyen operáció, semmi nem jött még elő, csak megörökölte, ugye? And no issues, no problem. Nem is tudott róla, hogy baj van. But then he had a sore back, so he applied the elixir to his back. Neki mondjuk hátfája se volt, és ő meg ott próbálta ki a terméket. He got chest pains, És ő neki is pont ugyanúgy előjött Which is a neki is healing- előjött a szív, which is a healing crisis. szúró szív. Tehát ugye ez a gyógyulási krízis nála is beindult, pedig nem is tudott róla, hogy ott van. So I'm not giving the body anything. I'm not telling the body Tehát anything. igazából nem tanítja meg a testet, hogy mit csináljon, hanem csak a test tudja igazából, igen. Yeah. So there's a question here. Van-e olyan, hogy valamiért egyáltalán nem? Tehát van valakinek egy csomó problémája, 2, 3, 4, 5 féle, egy üveggel elfogyaszt, és mégis semmi fajta hatása nincs. Ha ilyen van esetleg, annak milyen oka, vagy milyennek a százalék, hogy az emberek hány százalékára bármikor adódó nem van.
Yeah, so the question is, has there anyone who has taken the product, any product, and they had many health problems and no effect? Like what percentage? How common is that you can't help anyone with that you can't help someone? I haven't come across it yet. Még nem találkozott ilyesmivel. Some customers have, over the last 5 years, have spent 20,000 in Tehát van egyébként olyan vásárlója, aki már valami $20,000 Euros. Dollars. $20,000 ott hagyott nála az előző, nem tudom, 5-6 évben. My customers, 7 years, some of them are, you know, I have since 2018. Tehát valaki már 2018 óta 7 éve nála van. Keep coming. I don't advertise. Igazából amúgy ő nem reklámozza magát egyáltalán. Word of mouth. Hanem csak így a szájról szárja terjed. És kell szünetet tartani esetleg a szedés között. So do you have to take breaks when you take the product? Any time? Well, if you get an emotional healing, let's say you get what we call feeling upset, a bit low, a bit under the weather, a bit blue, if you feel emotionally upset. Like the healing crisis. Yeah, healing crisis of the emotions. Tehát, hogyha előjön egy olyan, hogy az érzelmeknek egy gyógyulási krízise, és akkor egy kicsit depressziós lesz az ember, vagy nem érzi a közérzete, vagy akár nem tudom, alvászavar, vagy ilyesmi előjön. And you don't feel you can tough it out. És hogy nem érzed azt, hogy túl leszel rajta könnyedén. Reduce the dosage. Akkor egy kicsit vegyél vissza a dózisból. It's fully in your control. Tehát te kontrollálod teljesen, hogy mennyit szedsz, igen. But the more you heal, or the more you take, de ugye minél többet szedsz, annál gyorsabban gyógyul. Semmi probléma, 4-5 hónapon keresztül szedi az ember, akkor szükséges-e? Hát szerintem, ha van tényleg probléma, akkor előjön a gyógyulási krízis. The question is, if nothing comes up, like no experience of any symptoms exaggerating, then you just keep going with 10 drops for months. Your body gets younger and younger and younger, and your emotions heal. De hogyha amúgy semmi gyógyítani való betegség nincsen, akkor szedheted ugyanúgy tovább, és közben, ha már tényleg teljesen meggyógyult mindened, akkor elkezd kicsit fiatalítani. Igen, és bármikor szünetet lehet tartani, között is folytatni. Rajtad áll, igen. Itt is van. Én csak azt szeretném mondani, hogy itt szerintem óriási megtiszteltetésről találkoztunk, és csak nagyon szeretném megköszönni azt, amit csinál, és amit létrehozott, és hogy az alázat, amire ezt közvetíti, ez számomra sokkal többet jelentett, mint mondjuk bármelyik adalék kiegészítőt. Nem tudom ezt az érzelmes részét összefoglalni a lepod, de megpróbálom. I love you. Oh, thank you very much. She feels this is she appreciates that this is not an everyday, like a supplement that you would see everywhere, and so she can see that you present yourself in a very humble way, and so she's very, very grateful that you came all the way here and presented your knowledge. You're welcome. Igen, szívesen csinálja. Én lenne egy kérdésem, hogy ez elhangzott, hogy nem pótolja a csontot. Sőt, hogy el van deformálódva a csont, nem lesz újból olyan. Hát, ha mondjuk hiányzik, akkor azt nem. Igen, de most nekem az van, hogy nekem lesz egy protézisem itt a válla. És hogyha ezt a termék nem oldja ki, a terméket nem oldja ki. Ja, hogy már benne van a protézis, és hogy valami kölcsönhatás van. Igen, igen. Hogy a fém van az ember. De még nincs benne. Csak... Még nincs. Még a műtétre várok. So she's waiting for an operation in her shoulder. There will be a prosthesis. They will take out some bone, and it will be probably some metal. And so the question is, will there be any effect, any side effect with that, or that she should worry about? Or actually, an even better question is, what would happen if she doesn't go ahead with the operation and make like? Well, we have other products that will heal that. Yeah, Like she wants. joint problems. Yeah. Azt mondja, hogy van amúgy másik termék, amivel ezt még meg lehetne előzni. A lady. De egyébként, ha már benne lenne, akkor se lenne baj ebből. One of our customers fell off a fire escape.
Van egy olyan vásárlója, aki egy ilyen tűzlétráról leesett onto her a bus? hátsó felére, and damaged vertebrae, I think 3 and 4 vertebrae, és hogy 3 vagy 4 csigolyát which the megkárosított. hospital said should be replaced with plastic. És azt mondták neki a kórházba, hogy ki kell cserélni azt a 3-4 csigolyát valami mű dologra. Aha. But there was a 50-50 chance of never walking again. De hogy azt mondták neki, hogy hát veszélyes, olyan 50% esélye van, hogy nem fog többet gyalogolni. She applied one of our products to her spine for many weeks. És az egyik termékét azt ugye használta heteken keresztül így a hátára, And she went through a severe healing crisis. és volt egy nagyon nehéz gyógyulási krízise. But that's her fault. She went a bit too quickly. De igazából az ő hibája, mert túl gyorsan adagolta. But she was lying like this and she couldn't move a muscle. Szóval annyira nehéz volt, annyira rosszul volt, hogy csak feküdt és nem tudott megmozdulni. And it was extreme. After a day or two, she couldn't even push the pedal on her car. Pár nap után már igazából vezetni se tudott, mert nem tudta a pedálokat nyomkodni. Today she makes probably 50. She cleans houses, and she makes up about 50 or 60 beds a day. Ma viszont már ott tart, hogy takarítóként dolgozik, és egész házakat kitakarít, szállodákban 50-60 ágyat újraágyaz. Tehát I'd say about 80% better, not 100%. még nem but 100%, 80%. de már 80%-nál. No tart, issues, hogy no jó. pain, fine. Nincsen igazából fájdalma. Nekem az van, hogy aminek kereknek kéne lenni, az háromszög alakú és eldeformálódott, és a felső rész nekem válja a csontomat. Mert hogy ami van És benne. 5 centiméterre lehet, igen. Szóval ilyen kis eldeformálódott, és lyukodik a kezem, és mivel részleges szakadások vannak a izomzaton, és aminek ki kellene fordítani izmok, az nekem befelé fordítja. Lehet, hogy a Bélához el kéne menni. Iszonyú fájdalom, amikor beakad, és azért vannak ilyen, hogy tartsa. És műtétre várok, azt mondták, hogy nézték a CT-met, MRI-t, és mondták azt, hogy ha átlukasz a csontot, akkor morfium tapasz, és utána már használni se fogom tudni a kezemet. Ez egy kiskoromban úgy született, hogy kirántották az egész felkar, lebénult, és utána több áramot is kaptam, és mondták azt, hogy ne kíméljem a kezemet, különben elkezd zsugorodni. Na, én olyan fizikai munkákat végeztem nőlétemre, szóval téglapakolás, házépítés, betonkeverés, én ezeket mind megcsináltam emiatt. És most jutottam el addig, hogy most már fáj és elkopott. És ez örökletes, vagy ez honnan jött? Nem, ez így ezáltal a munkákkal nem kíméltem, a kezemet eldeformálódott és össze Igen. So it's some degenerative process in her shoulder joint. It's kind of an answer to this gentleman's question in the Yeah. fact that there's always healing, but if there's bone missing, we can't replace the bone. Tehát amúgy te is erre rákérdeztél, hogy igazából persze mindent befolyásol, mindent tud gyógyítani, de ha nincs ott a csont, akkor nem. Then it's a matter of De- decision how many percent. De the most healing az a is. kérdés, hogy akkor ott már kikopott valami testrész? Én nem értek ehhez, de csont. Egyik válja a másikat. So the bones are actually chafing away at each other, and maybe some of it is already missing. And I think one of her arm is already shorter than the other. So, what would you say to that? I would actually recommend that she keep on applying the elixir, and I would actually say that she would have full recovery, but it might take her 6 months to a year. So, would you recommend any other therapy, like a chiropractor or something? No, it's temporary. Hát tehát azt mondja, hogy igazából meg lehetne próbálni, hogy van ez a krém alapú termék, és akkor azt folyamatosan kenegetni. They don't és- give energy to, és- to your shoulder. What doesn't give energy? The chiropractor? Ja, okay, tehát hogy mondjuk ha elmész egy ilyen mozgásszervi szakemberhez, akkor az biztos segít, csak ugye az energiás információs gyógyítás része az attól még nem, de érdemes kombinálni. Tehát, hogy amúgy van egy ilyen krém alapú termék, és akkor azt
lehet, hogy egy-két évig, hogyha használod, akkor teljesen visszafordulna. We have a reseller who does reflexology. Van egy olyan viszonteladó, aki reflexológiával is foglalkozik. What she does is apply our products to there, for instance, for the spine, or there for, so she applies the product to the feet. Ja, tehát hogy a reflexológiával az, hogy megvannak a pontok, ugye? És akkor megnézi, hogy mondjuk a váll az, hol, melyik az a pont, és hogy ő arra is rárakja a terméket, így mondjuk hetente egyszer, amikor megy a kezelésre. And which product is that? It's called Sekhmet elixir. Tehát van egy ilyen elixír nevű termék, és az nincsen itt igazából, azzal én nem is foglalkoztam eddig, de az is van, hogy azt kell akkor reflexológiánál használni, és akkor konkrétan oda irányítja, ahol a probléma van. Viszont szakember kell akkor. Érdemes lenne egy kicsit, bocsánat, hogy a műtétet akkor egy kicsit toljam el, mert szeptember... Ez jó kérdés. So she has an operation coming up in September or maybe even sooner. So would you say that it's probably worth pushing it out and see what happens with the product first? It's entirely up to you. Hát igazából rajtad áll. We have hundreds of testimonies. Hát azt mondja, hogy van több száz, a honlapján, hogy van több száz ilyen. I have a recording of the doctor that you can listen to. Van igaz, a magyar honlap is fenn van most már, az orvos, aki itt foglalkozik vele, amit meg lehet hallgatni. Might save you a bit of money. Hogyan? I might save you a bit of money. Ja, lehet, hogy igazából ezzel tudnás spórolni, hogyha nem tudom, az magán... Nem, teljesen védjel. No, this is health insurance, so Okay. so it would be free, but... Szóval nekem kérdezem, gyerekeknél is beszélünk, hogy használható. Tudjuk, hogy a gyerekoltásokkal sok-sok olyan dolog belépelődik a gyerek szervezetébe, aminek nincs ott helye, hogy belekerül végezőt. Gondolom, hogy ezeknek megoldása, hogy segít a korájában, viszont hogyha egy gyenge immunrendszer, egyebekkel küzdik egy gyerek, annak is célszerű akkor fogyasztani ezt a terméksort. Okay, so it's not just child vaccinations, but also like any other problem that came up, like any disease for a child, like a very weak immune system or anything. Yes. Would you recommend? Yeah, absolutely, So it 100%. restores the immune system, right? But just very gentle. Tehát nagyon lassan, gyengéden. Very gentle. But the body knows what to do. Tehát tudja a szervezete, hogy... A településünkön, illetve Hortobágy környékén sok a víz, de vízes terület vagyunk, és nagyon sok legelő, sok szúnyog meg hullancs. Na most az a kérdés nagyon komolyan felvetődött most itt egy kongresszuson nálunk, egy önkormányzati választás kapcsán, hogy megjelent a dengiláz, a nyugatnílusi láz és a Lyme-kór. Egyre több ember sajnos, már most közel 5-6 ember volt, aki feltűnött utóbbi 3-4 hónapban, hogy ilyenekkel mit tudunk tenni. Tehát megcsipett valami, és akkor vegyük be, vagy megelőzésképpen, mikor ilyen helyen élünk, érdemes ebből a termékből folyamatosan háztartásban tartani. Jó, hát ez jó kérdés. Tehát szúnyog, légy, kullancs, lázak, meg lágymok. És a kullancs által, illetve a szúnyogok, meg a légycsípés által sajnos egyre több ember megbetegedve volt, aki kómában is volt. A dengilázat mondanám, kómában is volt. A Lyme-kórt és a nyugatvírusi lázt. Most ezeknél, hogyha valaki véletlenül összeszaladt kettőből, olyan is volt, akinek 2 volt, az kómában is volt. Az a kérdés, hogy ha ilyen környezetben élünk, és még megcsiphet bennünk valaki a rögtön így együtt meg, és így csipcsepegtessük, vagy azt mondjuk, hogy igen, használjuk ezt, legyen a háztartásban, és használjuk a... Egyébként ezekre nincs valami általános gyógymód amúgy is az orvosoknak? Biztos, hogy az orvosok tudnak mondani valamit, meg megelőzhető, mert a kutyának adni kell valamit. Mert egyébként van olyan, ami az orvostudományban tök jó dolog, például az antibiotikum, attól nem kell. Tehát vannak jó dolgok az orvostudományban. Az sem segít. A probiotikum a Lyme-kor, így vagy én így például. Aha. Nem jelenti, hogy használjuk. Question is, not so far from here, there's a lot of water and many tick-borne diseases, mosquitoes, like Lyme disease, West Nile fever, another one, dengue fever. So I think these are kind of like tropical diseases, but they show up here. So it causes
serious problems. Someone just got into coma because of this. Two diseases met in the same body, and so what would you recommend with this situation, that these are like parasites or bacteria or viruses, that tick-borne diseases? First of all, my product will not kill bacteria Tehát igazából a termék az nem célozza meg a baktériumot, az nem or öli meg, parasites. vagy a parazitákat sem. Tehát, But we have a customer a couple of years ago. She was 66 van egy vásárló, egy pár éve, 66 éves volt, and she worked in a very old, dusty building in America. és egy ilyen nagyon régi, poros, dohos épületben dolgozott Amerikában, In Boston. Bostonban. And the carpets were like 30 years old, És ilyen 30 éves szőnyegek voltak, and there was dust coming off tehát the egy nagyon carpets. sok por volt a It levegőben. was a poor old building, Régi, dohos épület. and the flu virus used to go through there every winter. És minden héten tele volt influenzával. And she would get sick every winter and really suffer. Minden héten minden évben nagyon beteg volt ott ő is, meg a többiek is. But she took carbon 60. She began taking carbon 60 És olive ugye oil. a C60 olívaolaj terméket elkezdte használni, And she wrote to us. és írta Martinnak, She stopped getting flus and colds és igazából most már nem szokott influenzás lenni, meg megfázni. because her body is now so strong. Most And már megerősödött a teste. so it gives the body the strength Tehát, hogy igazából az immunrendszert és a testet erősíti meg to fight the disease. a betegségek ellen. Vagy hát az ilyen But it won't kill kórokozók. parasites. Tehát nem célozza meg a kórokozókat így. De megelőzés szempontjából érdemes, hogy rémtővel. És akkor kérdezd meg, hogy a covidos cuccra nagyot, tehát egyet, vagy a két kicsi elég? So specifically, the question is, what would you recommend for the to clearing out the COVID vaccine and so like preventing any complications, like which bottle, and obviously contrasting, but which bottle would you recommend if? De azért, hogy már vannak problémák a testvérednél, meg a férjénél. Tehát, hogy már azért dolgozott a méreg sajnos a testükben egy ideje. Tehát, hogy so it's not just the vaccine itself that that is still in their body, but like there's already a bit of damage in their body. So you know the lumps that show up and disappear in her brother-in-law. So which bottle would you? For her brother, I would recommend 30. Tehát, hogy a sógorodnak akkor igazából a 30-asat, hogyha már ott olyan jellegű For a person who got the injection and they seem okay, Tehát amúgy 10 ml. akinek nincsen tünete, de hogy amúgy aggódik, hogy lehet, hogy dolgozik a testében valami, akkor annak elég a 10 millis és igazából. Mert ugye a méregtelenítés része is benne van fizikailag is, meg hát az információs gyógyítás is, de lehet, hogy a 10 ml az teljesen elég, sőt, meg amúgy még van 3 ml is minta is, de so there's also the 3 ml bottle, which is just a sample. just a sample. Yeah. És az amúgy azért van, hogy ha valakinek nagyon-nagyon nagy baja van, és nem hisz a termékekbe, akkor odaadjuk neki 1-2 hét után fogja érezni a különbséget. So for example, like if you have stage 4 cancer and you don't believe in the product, but you take it for 2 weeks, you should see a difference from the 3 ml bottle. After like Stage 4 cancer with 3 mils? No. No? Not But really. you said after 2 weeks. After 2 weeks, when I said 2 weeks, in my opinion, They went up right to 10 drops, right? yeah, Mm. yeah. Ja, tehát nem mindegy, hogy a 2 hetet azt úgy értette, hogy ott már egyből 10 cseppre felmentek, és hát ugye igen, akkor az nem 3 ml lesz, hanem az már inkább olyan 5-6 hét, pár hét alatt is. What I mean by 2 weeks is, in my opinion, if that person has survived 2 weeks on 10 drops, Tehát úgy érti a 2 hetet, hogyha már valaki tényleg 10 cseppen végigcsinált 2 hetet, if they have gotten to that stage, felment 10 cseppre, és utána ez 2 hét még ott. they may be suffering symptoms, Tehát, hogy még lehet, hogy vannak tünetek, but the cancer is basically dead. de now. igazából a ráknak a nagy részét azt már megcélozta. So if they make the 2 weeks on 10 drops, they're gonna, in my opinion, they're gonna survive. Tehát, hogy az a legkritikusabb rész, amikor már 10 cseppet elérted, és akkor még egy 2 hét,
de nem csak ráknál, hanem igazából bármilyen betegségnél. A 3 ml az tényleg nagyon kevés, tehát az 90 csepp, az nem elég. And this is from real world experience. És This is ez most what már happened. valós tapasztalatok alapján mondja ezt, hogy már szedték, és az alapján mondja. And you can listen to the doctor yourself. I tricked him into an interview. Tehát ugye amúgy ezen a honlapon van interjú az magyar orvostól is, azt meg lehet hallgatni, feliratozva van ugye magyarra. Hát itt Magyarországon még igazából nem nagyon indult be, de majd. A lábszárfekély kapcsán, ha gondolom hasonló a metódus, mint amit beszéltünk. Az milyen a lábszerfekély? Akár felfekvési fekély, hogyha egy valaki kórházban. Meg a rossz, azt hiszem Béla, hogyha jól mondják, rossz vérkeringési problémák miatt, és előfordul lábszárfekély. Fekély az nincs megfelelő vérkeringés. Nem az a fekély, ami gyomorban van, hanem ez... Nem, a láb, sebes a láb. Egyféle fekély van, csak több területen vannak a fekélyek. A fekély minden esetben elhadt terület, egy elhadt szöveti elhalást jelent. Vérkeringés hiánya miatti szöveti elhalás, ez fekély. Ez lehet a gyomorban, lehet a lábszárban. Sok helyen cukorbetegeknél van, hogy sokszor. A cukorbetegség is egy jó kérdés, mert amúgy ott is van valami trükkös, és hogy meg is kérdezem mindjárt, de akkor most először a fekély. Ez egybefügg a cukorbetegséggel, mert ők a legnagyobb baj látszik. Okay, so in the context of diabetics, it's very common that they have problems with their legs, their feet, and there's an ulcer or something, and it's basically dead tissue. Can you bring it back? Do you know anything about that? De hogy akkor az már elhalt szövet igazából? It's necrotic tissue. Yes, basically it's dead. I'm not And sure. sometimes they just cut off the leg, you know, the feet, and then it's so dead. Okay. I'm not sure. Ez még nem lett kipróbálva igazából, tehát nem tudjuk. Nem az. Vannak szerek, amik gyógyítják, hogyha ez jut, akkor biztos, hogy sokkal hatásosabb. Szerintem, ha elhalt, akkor nem fogja visszanöveszteni az elhalt szövet. Szépen össze, tehát nagyon csúnya felületen képes seb lenni, hogy mélyen, seb nagy felületen. Ennek különböző vagy pulkusznak hívják egyébként a hívést. Szerintem ezt egy szakembernek kellene leírni és bemutatni, mi a probléma, mert én nem tudom lefordítani annyira, hogy... De ki kell próbálni. Hiszem, hogy I don't know, but I can go and get him the information. De utána tud nézni, tehát hogy igazából van módja, hogy utána nézzen. Mind a kettő jó igazából. But sorry, there was just one thing about diabetes. What would you say? Is it good for diabetes, type 1 and type 2? I'm not sure what to say about that. We were It's not talking important. Yeah. Okay. Yeah. Bocsi. We're working with a patient at the moment who has diabetes. Mindegy, hogy van cukorbeteges vásárló is, vagy egy páciens, és igazából nálam majd látszódik. Type 1, the worst one, isn't it? Yeah. Yes, that's when it's Yeah, some of the... I'm very confident we'll heal it. Tehát, hogy például van most egy egyes típusú, akinél ugye meghaltak a béta sejtek a pankreaszba, hasnyálmirigybe, még nem tudni, hogy mi fog történni, de tehát ott nem egy egész szerv hiányzik, csak bizonyos sejtek. Még nem tudjuk, de majd kiderül. van egy idősebbnek tűnő sportásunk, a Piroska, azt mondta, nem lehet kérdezni. Azt mondja, hogy ezek is semmi baja nincs. Betöltötte már a 19-et hozzá. És azt kérdezné, hogy úgy ez a semmi baja nincs, hogyha elkezd és csepegtet magának megelőzésképpen, én azt mondtam, hogy ha valahol van valami specifikus probléma, akkor gyógyulást fog érezni. Tehát szabad ezt mondjuk úgy fogyasztani 80 év környékén, hogy azt mondja, hogy semmi baját nem érez, és csak megelőzésképpen szeretnék. Mit fog tapasztalni? This lady is over 80 years old. She doesn't have any symptoms really. She's a healthy. She was doing sports. She was doing sports, and so she's interested whether or not it would be a good idea to start taking it. And 100%. just like prevention. Yeah. I tell you what, the first thing she'll notice. 100%-ig igen. The reason is because even on carbon 60 is not as powerful as contrasine. És most elmagyarázza, hogy miért érdemes szedni. Tehát, hogy a C60 az nem annyira erős, mint mondjuk a kontracin termék. But the older a person is,
the more they notice the effect. De igazából minél idősebb az ember, annál jobban észreveszi a hatását utána. This guy won't notice. Hát, hogy én nem fogom észrevenni, én 31 éves vagyok. But an older person will notice they've got a lot more energy. Tehát például egy idős ember azt fog észrevenni, hogy sokkal több energiája lesz My utána. father was walking down the town, he was 85. Az édesapja 85 évesen így kuporogva ment szépen az utcán. He took carbon 60 olive oil and he was walking, you couldn't believe it. He couldn't believe Tehát it. ő is beszedte a C60 olívaolaj terméket évekig most már, és igazából teljesen mindenféle bot segítség nélkül kihúzza magát, és úgy Sokat segít az emberi szervezetet erősíteni. Van ám, It makes them better looking too, huh? Én azt szeretném kérdezni, hogy én már ugye 2 hete szedem mind a kettőt, Aha. és 4 nap után volt egy ilyen nagyon erős mindenem fáj, szinte Aha. azt tudtam, hogy tényleg fáj volt. Aha. Viszont most már 2 hét után 10 millinél, vagy 10 cseppnél járok, hogy emeljenek. De el is fog fogyni szerintem lassan a kis... Az egyik igen, mert ugye dupla. Igen, de egyébként a vérnyomásom nem menne, Neked mi is volt a baj? Az egyik a vérnyomás? vérnyomás, meg görbatalátok Aha. Hát nem 3 ml-től fog átudni a vérnyomás, 30 ml-es. Mennyit kell fölemelni a most a cseppet? Mert Ugye, de hogy kétféle van, mert van a... És ugye azért próbálod ki mind a kettőt, mert hogy ilyen kis daganat van a... Aha. már most kiderült, hogy daganat, igen, konszitúlatú, csak szelíd. Végül is akkor egy nagyon szelíd rák. Igen, szelídítek lassan. Tehát akkor érdemes kombinálni. So it turns out she has cancer in her breast, very mild, slow, but... And 2 weeks ago, she was at the conference, she started taking both the tiny female samples. And so she's now at 10 drops on Very good. contrasine. Great. And with Panaxia, she's on 20 already, but she's about to run out, of course. So She should. I want to tell her about the break that she should take between taking Panacea's tincture and contrasine. Does she know I that? think she knows. És amúgy úgy szedett, hogy vársz 3 órát, olyan 3-4 órát. Én a 3 óra, 2-3 körül reggel, mert én nem szedek semmi gyógyszert. Aha. De akkor is 3, most a táplálékkiegészítőket, és csak Az 3 nem baj. óra körül szoktam vele. De hogy mikor szeded az egyiket, meg a másikat? Hát én mindig szoktam. Az nem jó. Az nem jó. Oh, so she's been taking it together. No. Tehát kell várni először a panakkája tinktúrát, és egy 2-3 órát várjál. It's fine. You won't suffer. De nem lesz semmi baj, csak úgy optimális, hogy először a panakkája tinktúra, 3 órával később a kontracin. But take the Panacea's tincture first, Igen, először a panakkája. and then 3 hours later, Panacea's tincture first, then take the contrasine 3 hours I later. think you should explain what happens exactly. I will in a minute. Tehát, hogy ez először panakkája, 3 órával később kontracin. Hát most, ha nem 3, hanem 4, 5 is akár, az is oké, de hogy így fog jól, Ennek elére 6 óra. így is hat, de mondom úgy optimális, hogy The feminine nature of the Panacea's tincture Abban a panakkája tinktúrában van egy ilyen feminin energia, is very delicate and és gentle. ez egy ilyen eléggé gyengéd, törékeny. Contrasine is too powerful. És a kontracin az meg nagyon erős, But contrasine will multiply. If the Panacea's tincture is taken, contrasine will multiply the power of it if it's given some time. de hogyha adsz egy kis időt neki, akkor ugye integrálódik a testedben az a feminin energia, és utána, hogyha utána viszed be a kontracint, akkor utána felerősíti már ott a helyén. Tehát így optimális. Maybe az, you can ami- give us a review. Csak 10 cseppet, utána, mert most elértem már a 10 cseppet. És a másikban meg 20, ugye? Nem az egyik a 10, de csak 2 évből. 2 évből. Igen, és hogy az egyiknél érted el a 10-et, és a másiknál meg akkor 5-öt. Okay, so she's now at 5 drops of contrasine and 10 drops of panacea. And és mi volt a kérdés? Ugye ezt emelni kell, vagy meddig kell emelni? 10 cseppig menjünk, vagy maradni? So what would you recommend is the final dose? How long? I would say, well, it's entirely up to her, but if you go up to 10 drops of contrasine and Panacea's tincture immediately, I would recommend she stays on what she is, on what she's on. And so right now it's 5 drops of contrasine, 10 drops of panacea. Yes.
Hát igazából azt mondja, hogy már ez is tök jó, hogy így itt is maradhatsz ezen a szinten, főleg így kombinálva, ez így nagyon, de figyelj a 3 órára, ez így nagyon jó, igen. 20 drops and 10 drops could give you a lot of emotional Tehát, upset. hogyha mondjuk felmész 10 meg 20 cseppre, akkor utána azért elő tud hozni ilyen érzelmi dolgokat. Tehát, hogy hát ahogy érzed. Most még mivel kapsz? Aha. Szerintem ez így eléggé gyengéd, és hogyha nem annyira komoly a probléma, akkor nyugodtan hagyd így. Panacea's tincture is so powerful, it can help with rape trauma. Tehát amúgy ez a Panacea tinktúra, ez még olyatban is tud segíteni, hogyha valaki traumát, akár mondjuk ilyen szexuális abúzus szenvedett. Or any type of sexual abuse like that, it is very powerful. It was originally designed for sexual abuse. Tehát hogy először, amikor ezt megtervezte, akkor erre is gondolt, hogy ilyenre is lehet használni, hogyha valaki ilyen áldozatul esett ennek, és akkor ez teljesen ilyen pszichológiai, traumatikus dolog. It can also help men with sexual issues too. De hogy amúgy a férfiaknak is ugyanúgy használható lenne, ha előfordul egy ilyen. They can rub a tiny skim, and then rub it on the prostate. Hogy azt kell csinálni, hogy ilyen nagyon kis cseppet, hogy a cseppnek a felét a prostatára, és how? Okay. So work that out yourself. So, I'm not going to explain. hogyha van egy ilyen férfi, akkor az elmondja neki, hogy ezt nem tudom, hogy működik. De hogy igen, hogy hova rakod. On the skin outside. Tehát, hogy a bőr felületre, és akkor hogy ahova applikálod, ott erősebben hat, utána mindenhova máshova is el tud menni, de ott sokkal erősebb. You could rub it on the breasts also. Tehát még olyat is tudsz, hogy akkor ugyanúgy a merre is rá lehet kenni, hogyha ott van a probléma. But just not around the sensitive area, just... De hogy ne az ilyen szenzitív részekhez, hanem így mindenhova gondolom. Hát nem tudom, attól függ, hogy mennyi, csak mondjuk 10 cseppet, azért persze szét lehet. Szerintem nyugodtan szed csak be. But it's okay to take internally, right? Oh yeah. Well, yeah, that's what it's designed to do, yeah. Tehát igazából úgy, mivel hogy folyadék, ez úgy lett megtervezve, hogy a szájba a legegyszerűbb. Meg van egy másik, ami ugye krém, és akkor az direkt arra való, hogy rá lehet kenni bárhova. De ez alapvetően így belsőlegesen használ, igen. Judit, a sebgyógyulásoddal kapcsolatban említetted nekem, hogy meglepődtél, hogy nem, neked mondom. Ja, csak Ildikó, bocsánat, elnézést, Ildikó, elnézést. Két szőke volt, csak olyan. Amikor voltunk azon az előadáson, a papír elvágta az ujjamat. De olyan jó mélyen, és 2 nap alatt nem tudtam, hogy melyiket vágta el, mert sem fájdalom, sem teljesen nem volt, úgy kellett megkeresnem. It's not a testimonial for you. So at the conference, she had a paper cut, very deep. So, and she already started taking the product, both of them, immediately. And 2 days later, she actually didn't know which finger it was. It healed so quickly. Yeah, we had a Nem customer. fotóztad le, csak We had a customer who got in Hawaii. It's Kay Elmer. He's on YouTube. He's a very big YouTuber. Van egy nagyon híres YouTube csatorna, úgy hívják, hogy K. Elmer. And he got a black widow spider bite on his És chest. akkor Hawaii-on lakik, és egy ilyen fekete özvegy pók megharapta itt a melkasán. Which is an immediate trip to ER. És hát ugye egyből a sürgősségére kell ezzel menni. He immediately applied the elixir. És akkor ezt az elixir krémet odakente egyből, miután megcsípte. Within an hour, the pain was gone. És egy órával később már nem fájt neki. And within a week, there's not even any scars. És úgy kb. egy héttel később már eltűnt a seb is. That man is now afraid of my product. És most már igazából kicsit fél a Martin termékeitől, már annyira erős. Yeah, but he respects it. And, Hogy tiszteli a termékeit, csak yeah, he interviewed me. csináltam úgy egy interjút a Martin. But it was giving him dreams, vivid dreams. És hogy ahogy annyira sokat használt a termékeiből, hogy így beindult valami, nagyon élénk álmai voltak tőle. Az így van. Nekem is. Tényleg? Ilyen álmai? Élénk, nem megmagyarázható álmok, és olyan, mintha történt, már ott lennék benne. Tényleg? De nagyon jó, azt nem tudtam. Panacea's tincture is a phenomenal So product. she had no idea, but she also had dreams, very vivid dreams. There you go. Hát szabályozhatod, hogy mennyit vesz. Tehát ha úgy érzed, hogy nem kényelmes és kicsit vissza akarod venni. Parkinson, ja, van kérdés? Nem, csak akkor a Béla is egy 30-asat. Jó, lesz majd.
A Parkinson-korra? Ott volt fent nálad Budapesten, és a Parkinson-korra talán egy. Neki el is fogyott már. Tehát maga a Parkinson-kor kezelés az mennyire, mivel mentálisan és pszichésen kell hatni az ember, ahol ez onnan indul, mennyire erősebb dózisig kell jutni, mert azt mondta Marika, hogy ő igazából nem. Kevés a 3 ml, több kéne majd abból, igen. Hát megkérdezem. So there's a lady who started with the 3 ml sample of panacea, and she has Parkinson's. Not very serious, but she has symptoms. So she already finished the 3 ml bottle. She doesn't really feel anything, so she probably needs more. So how long? Parkinson's is an incurable disease, isn't it? Officially, yeah. But so what would you recommend? Well, 3 ml, you know, a tiny product. She already consumed it in 2 weeks, so. Yeah, well, she needs to go up to, you know, definitely Panacea is tincture for Parkinson's. Amúgy az a legjobb termék a Parkinsonra. And, Contracine 3 hours later. So you would recommend Contracine too? Yes. Okay. Yeah. Well, she didn't take Contracine, only Panacea, but so that would be even more optimal if she combined. Yeah. And so would you recommend maybe 2 10 ml bottles? Would that be good? Or just to get started and see the effect? Yes. Yeah, 2 10 ml bottles. That's what I would do. Most például azt lehetne mondani neki, hogy akkor ilyen 10 ml-es üveggel próbálja meg, és hogy úgy érdemes azt is kombinálni a kettőt. She should definitely see some sort of... A panacea mindenképpen jó, mert ugye az a Parkinson is egy ilyen tüzes energiájú dolog, és akkor Quite easily. She should see the effects. és hogy fogja látni egy pár hét után már, hát az a 3 ml az nagyon kevés volt, úgyhogy hogy akkor azt kellene neki szerintem, hogy egy 10 ml-s Contracin, meg egy 10 ml-s panacea. Azért az pont elég arra, hogy egy hónapig, bőven egy hónapig a maximális dózison. Hogy nekem a legelső gondolatom itt az volt, hogy hogyan került egyáltalán a Martinul abba az irányba, hogy a legnagyobb nyűgöt a világra ez a Covid hozta. Hogy jutott el oda, hogy ez a dolog, ez a Covid irányába, hogy elindult őben, hogy na nézzük meg, hogy az emberek hogy tudunk hogy miért döntött úgy? Igen, hogy gondolom, hogy ez indított el ebben a irányba. Így filozófiailag, Igen, hogy volt-e köze hozzá, vagy nem, csak arra is alkalmas. So yeah, he's interested in a little bit of history or what inspired the product when you decided to make Contracine, and you mentioned that the COVID vaccines were problematic. What was the situation exactly? Why did you decide to do this? It's the vaccine. Hát igen, alapvetően amúgy a vakcináknak a reakciójára hozta létre. That's why it's called Contracine. Ja, igen, azért is így neveztem el, hogy kontra vakcina, és akkor Contracine angolul máshogy végződik, de It's going to get much worse. Sokkal rosszabb lesz az a véleménye. Sokkal rosszabb lesz a szituáció. We need to be ready. I'm ready. És hogy fel kell készülni rá, azt mondja Martin, hogy ő készül. It's going to get much worse. Sokkal rosszabb lesz még a szituáció. But we have the answer. Vagy a Covid-ból kifolyólag sok olyan So, would you say it's the effects of long COVID, or was it more the vaccine that you were worried about? What is it exactly that? The vaccine. Yeah, The vaccine injury. Egyértelműen a vakcina. Az oltás. Blood abnormalities. Az oltásokból adódó sérülések és a vérben lévő dolgok, igen. Nanomaterials. Tehát olyan nanocuccok, nem tudom pontosan még myocarditis. Thrombosis. Vérrögök, a szívizomgyulladás. Fontos kérdés, mit szól ez a humán egészségügyi orvoslás egyébként? Hát azok nem nagyon nyitottak ilyen spirituális dolgok. So, have you had any, besides the doctor here, have you had any contact with like the medical system and doctors? Nem nyitottak. So it's more natural paths, healers. Yeah, we have. Ez a természetgyógyász vonalat követi ő is sokkal inkább. And it's word of mouth. You know, that's. Yeah. És amúgy nem marketinggel egyáltalán, hanem csak így szájról szájra terjed az egész világban. Oh, we have a Japanese doctor actually. Ja, de van Japánban van egy orvos. Mitsuko Cortez. Mitsuko Cortez nevű orvos. And she's a very respected doctor in California.
And Japan. Tehát, hogy Kaliforniában, Amerikában is praktizál, meg Japánban is. She's testing the products at the moment. És hogy ő is használja most már a termékeket. Jó, hát részünkről még köszönjük. Valakinek még valami fontos kérdezni valója? Én azt hiszem, hogy hát olyan dolgot hallottunk, amit még Magyarországon nem sokan. Nagyon köszönöm. Has ever talked about these things in Hungary, so Okay, all right, good. very, very grateful. Well, thank you to Peter here, and thank you very much to Janos. Köszöni a szervezést neked For that. főleg. So, and thank you for coming and listening to me today. And yeah, let's move on to the future. Igen, vágjunk bele a jövőbe, ezt mondja. Igen, köszönöm.